Evzázadok óta az emberiség, a szillagokban kereszte, a származásának titkát, grandiózus templomokat épített és az eget fürkeste. De mi van, ha az oszi civilizációk legnagyobb titkai nem a mennyekben rejlenek, hanem a föld alatti sötétség mellén. A lenyűgöző föld alatti történelemről szóló hipotézis, amely 10 000 mérföldnyi föld alatti alagútra terjed ki, ígéretet tesz arra, hogy felfedi a hatalmas építmények titkát, amelyek megkérdőjelezik elképzeléseinket az oszi kultúrák lehetőségeiről. A modern kutatások kezdik megvilágítani ezeket a gigantikus építményeket. Ezek a felfedezések az oktatási anyagok felülvizsgálatát és új nézőpontot igényelnek a föld alatti birodalmakról és azok rejtélyes lakóiról szóló legendákra vonatkozóan. Képzeljünk el egy hatalmas távolságokra kiterjedő föld alatti alagutak és termékhálózatát. Az egyik legmeresebb hipotézis szerint ezeknek az oszi föld alatti zsáratoknak a teljes hossza elérhete a 10 000 mérföldet, összekötve a különböző kontinenseket, ez a távolság meghaladja a föld átmérőjét. Ezek nem hétköznapi barlangok vagi ember alkota katakombák, hanem egy grandiózus építészeti rendszer, amelyet hihetetlen pontosággal és méretben vajtak a sziklába. Hogyan lehetett létrehozni egy ilyen hatalmas objektumot? És miért maradtak ezek a létesítmények a legtöbb kutató előtt rejtve egészen a közelmúltig? Valószínűleg azért, mert bejárataikat mesteri módon alcázták, vagia építók szándékosan befalaszták. Ezek az alagutak egész kontinenseket átszúrnak, összekötve olyan területeket, amelyeket manapság különálló, és az oszi kultúrákkal nem kapcsolatosnak tartunk. Európa hegyi vonulataitól a közel-kelet völgyéig, szot Ázsia szivatagai alá is, ezeknek a föld alatti fautaknak a felfedezése egészséges, kiterjedt civilizáció létezésére utal, vagi legalábbis egy hihetetlenül fejlett és valószínűleg titkos kommunikációs hálózatra a különböző okori népek között, akik közös titkos tudással rendelkeztek. A kutatókat különösen érdeklik a szumer civilizáció titkos föld alatti alagutai. A szumer civilizáció az emberiség történelmének egyik legkorábbi és legfejlettebb civilizációja, híres zikurádzsairól, ekirászáról és kiemelkedő csillagászati ismereteiről. De a legendák és néhány legújabb régészeti felfedezés arra utalnak, hogy valódi eredményeik nem csak a felszínen, hanem a föld mélyén is megnyilvánultak. Az okori szumer szövegekben említést tesznek titokzatos föld alatti lakóhelyekről, szot föld alatti vagi föld alatti világból, érkező isteni látogatókról is. Ezek a szövegek egy bonyolult vízgazdálkodási rendszert és meglepően eros építményeket írnak le, amelyek képesek ellenállni bármilyen természeti katasztrófának. A tudósok kutatásai nyomokat találtak hatalmas föld alatti komplexumokról olyan városok romjai alatt, mint Ur és Eridu. Ezek a komplexumok nem egészszerűen szírok, hanem átgondolt és muszakilag tökéletes terek, sellózó és vízellátó rendszerrel, mint a hosszú és titkos létezésre lettek volna tervezve. Egész tudósok úgy vélik, hogy ezek a föld alatti építmények rejtekhelyek vagi akár titkos tudás központjai lehettek, ahol oszi, meg mindig megfejtetlen titkokat őriztek. Néhány megtalált részfalain olyan rajzok és szimbólumok láthatók, amelyek nem értelmezhetők a szokásos módon, mint a titkos üzenetek lennének, amelyeket földön kívüli lények hagytak hátra. Ezeknek a felfedezéseknek a mértéke elképesztő. Nem egyetlen barlangokról van szó, hanem egész föld alatti hálózatról, ami elgondolkodtatja az embert, hogy milyen ismeretekkel rendelkeztek az oszi emberek a bolygó felépítéséről, és miért fektettek ilyen hihetetlen erőfeszítéseket egy föld alatti civilizáció létrehozásába. Vajon ez egy kísérlet volt a külső fenyegetésekkel szembeni védelemre, vagi valamilyen titkos tudásos kapcsolódott, amelyet el kellett rejteni a kívülállóktól, és miért orzik ezek a helyek még mais titkaikat.
Ez a történet csak most kezd kibontakozni. Ez magában hordodza annak lehetőséget, hogi úgy gondoljuk mindazt, amit az osi világról tudunk. Hosszú ideig a kontinenseket összekötő föld alatti járatokról solo legendákat kitalációnak tartották. Ma azonban a tudományos adatok cáfolják a szkepticizmust. A modern technológiák amelyek behatolnak a közvetreteg alá nem káost, hanem egi bonyolult, ez nagisabású struktúra nyomait fedezik fel. Ennek a föld alatti hálózatnak a teljes hossza, amely 10 000 mérföldet tesz ki, nem csupán regészeti leletekről tanúskodik, hanem egi grandiózus projektről, amelyet azok korban valósítottak meg. Törökországban, Kapadokia alatt található egi elenk példa erre a rejtett epítészeti szenialitásra. Azosi városok például derinkújú és kaimaklu nem egiszerű menedékhelyek. Több tucat szinttel nyúlnak lefele teljesen önálló komplexumokat alkotva, amelyek képesek ellenállni a legszúlyosabb kataklizmáknak is. A kutatások azt mutatják, hogi derinkújú, amely feltehetően akár 20 000 embert is befogadhatott, lenyűgöző mérnöki gondossággal készült. A sebészi pontosággal kivált szelozóaknak átszövik a város összes szintjét, biztosítva a tökéletes legáramlást. Mintatervezői az aerodinamika törvényei alapján tervezték volna, amelyek abban a korszakban még nem voltak ismertek. A több tonnásquajtók, amelyek egész sakasokat tudtak hermetikusan lezárni, a várost megközelíthetetlen erodítményigé változtatták. Kik voltak ezek az epítok? Akiknek neve és idege ismeretlen maradt, rendelkeztek-e olyan ismeretekkel, amelyek idegennek tűnnek a mi világunkban. A kutatókat az a kérdés foglalkoztatja. Mi kestette az oszi civilizációt arra, hogi elhagyja a megszokott világot. Ez ilyen hatalmas erőfeszítéseket tegyenegi örök sötétségre, ez elszigeteltségre szánt világ megteremtésére. Minél tovább haladunk, a feltételezett alagutak pályáján, annál több rejtélibe ütközünk. Romániában, az oszi Kárpátok alatt nem hivatalos, de kitartó pletikák keringenek mellé alagutak létezéséről, amelyek falái rendkívül szimák, mintha megolvastották volna oket. Ezek a járatok, amelyek projekt Sféra neven ismertek, melliszegi skenelési adatok szerint kilométereken át húzódnak a föld mélyébe. Ez a hipotézisek szerint közvetlen kapcsolatban állnak a közel-kelet alagútrendszerével, beleértve a szumerok titkos föld alatti járatait is. Egész helyeken a falak felülete nem úgy tűnik, mintha kiveszték volna, hanem mintha vagi plazmahatással megmunkálták volna, ami meghaladja a kézi szerszámok lehetőségeit. Ez olyan technológiák alkalmazására utal, amelyek számunkra ismeretlenek. Egész sakasokon fennbevonatok nyomait találták, amelyek összetételét nem azonosították a földkerekben. Ez arra a misztikus feltételezésre vezet, hogi a hálózatot nem mi hoztuk létre, hanem egi másik faj, amely olyan technológiákkal rendelkezik, amelyek olyan elveken alapulnak, amelyeket mi csak most kezdünk megérteni. A szumer ékírásos szövegek, amelyek ágyaktáblakra vannak vészve, számos utalást tartalmaznak a földmélyen rejtőző titkokra. Az Anunnakik, azok az istenségek, akiket mi földön kívüli lényekkel azonosítunk, a szumer mítosokban gyakran kapcsolódnak a föld alatti világhoz. Az Enki isten útjai és a föld alatti ház említései arra utalnak, hogi a szumerok számára a felszín alatti világ nem csupán üres tér volt, hanem élő, aktív és talán még valódi otthonuk is. A föld alatti terekben végzett seizmikus tomográfia az oszi szumer főváros, ura romjainál bonyolult, geometrikusan szabályos üregeket tárt fel. Ezek a jelentős mélységben elhelyezkedő struktúrák hihetetlen mérnöki tudásról tanúskodnak, és kizárják,
hogi primitív esközökel hozták volna létre oket, ez arra enged következtetni, hogi a sumer zikurátok, ezek a több zintesztornyok nem csak a mennibe vezető lepcoként funkcionáltak, hanem monumentális, szimbolikus jelzofényeként is szolgáltak, jelölve a rejtett föld alatti világ bejáratát. Az egyik legnagyobb rejtéli a hegi törmelék nyomainak hiánya. A tudósok kisámították, hogi egi ilyen nagyságrendű 10 000 mérföld, alagútalózat létrehozásakor a kitermelt kozet mennyisége hatalmasnak kellett lenni. Azonban ennek a mennyiségnek a nyomait nem találták meg. Primitív szerszámok tömeges nyomait sem találták meg. Ezzel kapcsolatban felmerült az a hipotézis, hogi ako nem egészszerűen ki lett ásva, hanem átalakult, vagi akár elparolgott ismeretlen, valószínűleg energetikai technológiák segítségével. Így az alagutak nem egészszerűen járatoként szolgálhatnak, hanem egi hatalmas, osi mechanizmus működésének bizonyítékaként. Ez a föld alatti artéria lehet az utolsó anyagi emlékeztető a kihalt világ civilizációra. A rendszer titokzatosságát fokozza, hogi szinte az összes bejárata vagi gondosan befalazva, vagi ügyesen alkázva volt. A bejáratok gyakran kutak, vízeszészek vagi impozáns, de üres templom homlokzatok mögött rejtoznek. Ez arra utal, hogi a föld alatti hálózat ismerete szigorúan orzött, ezoterikus titok volt. A papok vagi a kiválasztott orzok birtokolták, akik tudták ezeknek az átjároknak a valódi célját. Lehet, hogi a föld alatti járatok nem lakóhelinek szolgáltak, hanem valami felbecsülhetetlen értékű dolog tárolására. Talán ez volt a tudásládája, amelinek célja az volt, hogi újraindítsa a civilizációt egi globális kataklizma esetén, ameliről az osi proféciák figyelmeztetek. Igi a 10 000 mérföldes hálózat már nem csupán geológiai anomália, a föld alatti hálózat fizikai bizonyítékává válik az emberiség rejtett történetének, ameli a naptól távol, ameli technológiailag bonyolult sötétségben zajlott. Minden új, felfedezetes kutatott méteregi lepés annak megértése felé, hogi az oszi világ sokkal bonyolultabb és rejtélyesebb volt, mint azt elképzelni tudjuk. A 10 000 mérföldre kiterjedő föld alatti hálózat kutatása elkerülhetetlenül technológiai, paradoxonnal sembeszíti a kutatókat. Most már nem az a kérdés, hogi milyen technikai lehetőségekkel rendelkeztek azok az emberek, akik ezt megvalósították, hanem az, hogi milyen ismeretlen erővel hoztak létre ilyen tökéletesen egyenes, és szimajáratokat a legzilárdabb kozetekben. Az ilyen pontoságú kivitelezés arra késteti az embert, hogi a nekünk ismert emberiség történelmen túlkeresse a magyarázatot. Az Erztal neven ismert európai szakasok, főként Bajorországban és Ausztriában tanulmányozása feltárta azok legizgalmasabb tulajdonságát. Az alagutak keresztmetszete több méter hosszan változatlan maradt. Maguk a járatok gránitba és bazaltba vannak veszve, ami meg modern felszereléssel is hatalmas erőfeszítéseket igényelne. Ugyanakkor a falakon a legkisebb fúrásnyom, ütésnyom, vagi robbanásnyom sem látható. Úgy néznek ki, mint a belülről valamilyen, a követ megolvastó vagi átalakító, és közel veszettek volna ki oket. Heinrich Kusch professzor, aki egész életét az európai hálózat tanulmányozásának szentelte, azt állította, hogi egész szakasok olyan pontosággal vannak csisolva, amelyet primitív kézi szerszámokkal lehetetlen elérni. Véleménye szerint ez a gondos megmunkálás egi eros, de irányítható energia valószínűleg nagy frekvenciás, vagi plazma energia alkalmazását bizonyítja, amely képes a kozet szerkezetét molekuláris szinten megváltoztatni. Ennek a technológiának a rejtélye szorosan összefonódik a eltűnt kozet titkával. Több millió tonnako hiánya egi 10 000 mérföld hosszú rendszer építése során az egyik legmeggyőzőbb érv amellett, hogi az oszi építók nem, ami szokásos értelemben vetászással dolgoztak.
Felmerülnek olyan hypotézisek, amelyek az ezoterikához közelítenek. Egyesek a lebegésről vagi, a kozetek más dimenzióba való azonnali áteliezéséről beszélnek, mások pedig az anyag átalakításának technológiájáról, amely lehetővé teszi ako könnyű, laza anyaga vagi akár tiszta energiává alakítását. A sumer sövegek, amelyek az istenek epiteszerol, solnak, a mennyei tűz alkalmazásáról beszélnek, ako megmunkálásában. Ez költői metafora lehet a lézer vagi plazmatechnológia leírására, amelyhez a mai mérnökök meg csak most próbálnak hozzáférést szerezni. A föld alatti építmények geometriája is misztikus jelentőségű. Az alagutak gyakran zárt köröket alkotnak, vagi olyan pontokban futnak össze, amelyek korrelálnak a boligogeomagneses vonalainak comopontjaival. Olasorságban Montessorate alatt olyan területeket találtak, amelyek nem csak tökéletesen vannak kiépítve, hanem úgy tűnik, hogy bizonyos matematikai törvényeknek is alávetettek, amelyek a földkerek rezonánsz rezgéseihez kapcsolódnak. Érdekesek a hálózat közel-keleti részének akusztikai jellemzői is, a hangezekben az alagutakban rendkívül gyorsan és tisztán terjed, ami azt az érzetet kelti, mintha az egész alagút egy hatalmas rezonátor lenne. Ez arra utalhat, hogy az alagutakat nem csak átjáróként, hanem hullámvezetőknek vagi energiát nagy távolságokra továbbító eszközöknek is tervezték. A sumer titkos föld alatti alagutak a boligóval való kölcsönhatás mellé megértéséről tanúskodnak. Az oszivárosok Urum és Eridu alatt található komplexumok úgy lettek tervezve, hogy a föld alatti vízáramlatokat természetezho, ez védelmi gátak létrehozására használják. A szerkezetek tanulmányozása azt mutatja, hogy ezek az építmények hatalmas seizmikus terheléseket képesek elviselni, ami egy aktív tektonikájú regióban fenomenális szintű seizmológiai ismereteket tükröz. A föld belszegyenek viselkedésének megértése azt bizonyítja, hogy a föld alatti építmények alkotói nem csak primitív készségekkel rendelkeztek, hanem széles körű eszmélyreható tudományos ismeretekkel is. A legagasztóbb kérdés továbbra is a hálózat lakóinak sorsa. Ha a hálózat mentésre szolgált, akkor miért zárták le? Ez miért nincs benne szinte semmi, ami hosszú távú emberi tartózkodásra utalna? Az európai szakasokban néha szokatlan állatok csontjait, ez ismeretlen ötvözetekből készült eszközöket találnak. A sumerresben pedig agyak táblákat áztak ki, amelyek nem írásos, hanem oszib, piktografikus írással voltak borítva, amely a nyelvések szerint a fénitől távol élő lényekről szól. Ezek a mélisek kronikai lehetnek a kulcs a valódi alkotók, vagi legalábbis azok megfejtéséhez, akik ezeket a járatokat titokzatos céljaikra használták. Következésképpen a 10 000 mérföld hosszú hálózat nem egészszerűen barlangok összességeként jelenik meg, hanem egy oszi, ma már nem működő, de technikailag bonyolult géprészeként. A tökéletesen sima falak, a titokzatos ötvözetek és az akusztikai anomáliák mind egy globális rendszer részei, amelyet valószínűleg erőforrások, energia vagi akár más világokkal való interakció irányítására hoztak létre. Ezeknek az alagutaknak a rejtélie szorosan összefügg a rejtett tudás koncepciójával, amely nem tűnt el, hanem tudatosan megőrizték azok, akik rendelkeztek ezzel a technológiával. A járatokat elzáró, monumentális koajtók nem csak védelmet nyújtanak, hanem eginagi titkot is őriznek, amelyet az emberiség meg nem tud megérteni. A 10 000 mérföld hosszú globális alagúthálózat rejtélje annak valódi rendeltetésére vezethető vissza. Ha ezek a létesítmények nem csupán menedékhelyek, hanem egy régóta elhallgatott grandiózus gépezet részei, akkor mi volt a végszó célja? A kutatók feltételezik, hogy a válasz összefüggésben lehet azzal, hogy a föld alatti komplexumok elhelyezkedése pontosan egybeesik az oszi boligó katasztrófák helyszíneivel, amelyek a prehisztorikus időkben rázkodtatták meg a földet. Hosszú ideig a tudományos világ ezeket a leleteket külön-külön vizsgálta,
a török derinkую önálló menedékeliként, az európai erztalit pedig egizerúrejtekeliként. De amikor az összes megerősített, ez feltételezett helyett egi közös terke vetítettek, megdöbbentően derült ki, ezek egészséges, geometriailag pontos struktúrát alkotnak, amely az északi felteke jelentős reset lefedi. Egi ilyen globális összefüggés nem lehet véletlen. Ez egészséges technológiai projektre, közös tervre ez, ami a legfontosabb, közös veselire utal, amely a civilizációt arra serítette, hogi a föld alá meneküljön. A katasztrofális özönvizekről, a polusok hirtelen elmozdulásáról, és a felszínt elpusztító mennyei, tűzről szóló mítosok már nem szakmeszek. Pontos történelmi tanúvallomások válnak azokról, az eseményekről, amelyek elől az emberek föld alatti menedékhelyeket építve menekültek. Ennek fényében a szumerok titkos föld alatti alagutai kulcsfontosságú comopontokká válnak. A csillagászat mestereiként a szumerok nem csak előre jelezték a katasztrofákat, hanem intézkedéseket is tettek azok megelőzésére. Az Annunakákról szóló legendák, akik a hagiománi szerint leereskedtek az égból és föld alatti házakban, telepedtek le, arra utalhatnak, hogi a föld alatti alagutak építésének technológiáját, egi boligoszintu valszák idején adták át az emberiségnek. Az apsról, enki Isten birodalmáról szóló történetek nem csupán mitológiáják lehetnek, hanem a valóságot is tükrözhetik, bonyolult föld alatti építményeket, amelyek a bölcsesség vagi, a mechanizmusok tároló helyeül szolgáltak. Ezek a szerkezetek nem egészszerűen föld alatti alagutak, hanem egész komplexumok, ahol mind a tudást, mind a mechanizmusokat tárolták, ami a szumer komplexumokat az egész hálózat potenciális, irányító központjaival vagi, az oszi technológiák fotároló helyeivé teszi. A legrételjesebb, ez legérdekesebb aspektus a visszhang jelensége. A kutatók, akik mernek behatolni a legeldugóbb, és legelszigeteltebb alagutakba, megmagyarázhatatlan akusztikai jelenségekről számolnak be, gyenge, pulzáló zugás, minta ako szívéből hallatszana. Ez nem egészszerű visszhang, hanem rezonancia, amely egész fizikusok szerint oszi energiarendszer működésének következménye lehet. Azokon a helyeken, ahol a zugás hallható, az elektronika meghibásodik, a irányítók eltérnek a paliadzsuktól, és a muszerek kijelzései kiszámíthatatlaná válnak. Ez arra a hipotézisre vezetett, hogi az alagutak egi globális rendszer részei lehetnek, amely nem csak energiát továbbított, hanem kölcsönhatásba is lépett a tér időkontinuummal. Így a 10.000 mérföldes hálózat nem csupán menedékhely lehetett, egész tudósok úgy vélik, hogi bonyolult eszközként használhatják, valószínűleg energia átvitelre vagi a boligó geomágneses terével való kölcsönhatásra, a távoli, gondosan elbarikádozott járatokban magasan szervezett, de nyilvánvalóan nem antropomorf tevékenység nyomai találták. A falakra veszett szimbólumok nem találnak párhuzamot a földi nyelvekben. A kutatók úgy vélik, hogi ezek nem betűk, hanem matematikai mátrixok vagi fizikai képletek, amelyek geometriai minták formájában vannak kódolva. Elhelyezkedésük a maximális geomágneses anomáliák pontjain alátámasztja azt a hipotézist, hogi az alagutak kapcsolatban állnak a föld energiáinak áramlásával. Lehetséges, hogi ezek a titokzatos jelek a rendszer aktiválására vagi deaktiválására vonatkozó utasításokat jelentenek, és kulcsot adnak a nekünk hagyott örökséghez. A hatalmas föld alatti alagúthálózatról szóló történet arra késztet minket, hogi újra gondoljuk az emberiség fejlődésének egész hivatalos történetet. Ezek a nagyszabású építmények nem egészszerű barlangok, hanem hatalmas globális civilizáció létezésének anyagi bizonyítékai, amely előre látva a boligó eltolódását úgy döntött, hogi a boligó mellén keres menedéket.
Sumer földalati alagutak, az európai erztali areitelies Aasiai gyáratok mind egiseges, grandiosus rendszert alkotnak. Valószínűleg ennek az építkezésnek a célja nem csak az emberek életének megmentése volt, hanem a legfőbb bölcsesség megőrzése is. Amelinek köszönhetően ez a civilizáció képes volt ilyen csodákat létrehozni. Az egyik legrételjesebb jelenség, amely a 10.000 mérföld hosszú föld alatti hálózathoz kapcsolódik, az a mítosok és legendák egibeszése a föld alatti birodalmakról olyan népeknél, amelyek között nincs semmilyen kapcsolat. Óceánok és évszázadok választják el oket egymástól, mégis hasonló történeteket mesélnek amelisekból felbukkanó lényekről és a föld alatti világba vezető hatalmas átjárokról. Ez arra enged következtetni, hogy az egész hálózatot valószínűleg egi bizonyos, kulcsfontosságú pillanatban hozták létre vagy használták aktívan a föld történelmében. Ezek Amerikában a hopi indiánok föld alatti lakóhelyekről mesélnek, ahol oszeik a tűz esso elől menekültek. A hindu mitológiában létezik Pátala, az alsó világ, amelyet meli kutak és barlangok révén lehetett elérni, és amelyet nágák, kígyószerűlények oriztek. A kelta legendák a szidákról mesélnek, egi népről, amely halmok és dombok alatt élt, és titkos portálokon keresztül tudott a felszínre jutni. Ezek a mítosok együttesen egi lenyűgözően, egészséges képet festenek, az egész földet föld alatti járatok hálózata borította, amelyek menedékként és közlekedési rendszerként is szolgáltak egi ismeretlen világcivilizáció számára. Érdekes, hogy ezek a föld alatti komplexumok csillagászati orientációt mutatnak. Sok helyen, ahol az alagutak a felszínre érnek, vagy ahol nagy föld alatti termek találhatók, azok elhelyezkedése egibészik a jelentős csillaghalmazok vetületével, amelyek 20-30 ezer évvel ezelőtt léteztek az égen. Például egész kutatók úgy vélik, hogy a szumerok titkos föld alatti alagutai ur alatt a Sirius csillagosi helyzetének megfelelő tengely mentén vannak elhelyezve. Kappadokiában egész selozó aknák úgy tűnik, hogy konkrét égboltrésekre voltak orientálva, minta rendeltetésük nem csupán a szelozés biztosítására korlátozódott volna, hanem magában foglalta a csillagok megfigyelését is. Ez arra készteti az embert, hogy elgondolkodjon azon, hogy a 10.000 mérföldes hálózat nem csak menedék lehetett a földi katasztrófák elől, hanem egi nagiszabású, az urbe irányuló projekt része is. Ha az oszi civilizáció rendelkezett olyan technológiákkal, amelyek képesek voltak megolvastani a követ és áthelyezni az anyagot, akkor kapcsolata a csillagokkal nem csak valószínűleg lehetett. Lehetséges, hogy a föld alatti komplexumokat bázisként használták, és egész elméletek szerint azok kapcsolata az asztronómiai objektumokkal utalhategi urrel kapcsolatos funkcióra, például a mitosokban szereplő csillagkapukra. Ebben az esetben a alagutak lezárása más jelentőséget nyer. Lehetséges, hogy azt a föld külső kozmikus hatásoktól való elszigetelése érdekében hajtották végre, vagy pedig a katasztrofát túlélő emberiség számára elérhetetlen technológia elrejtése érdekében. Ez a megközelítés összhangban áll azokkal a mítosokkal, amelyek szerint az istenek eltűntek vagy visszatértek az égbe, elzárva maguk mögött az utat az emberek világába. A legmélyebb, feltáratlan zugokban az alagutaknak, amelyek állítólag a föld magmás rétegeibe hatolnak, feltételezik, hogy maradék energia mezok léteznek. Feltételezik, hogy ezek a mezok kapcsolódhatnak az eredeti energiaforráshoz, amely az egész rendszert ellátta. Ha ez az energia geotermikus vagy akár nukleáris folyamatokból származott, akkor annak kikapcsolása és elszigetelése szükséges volt a bolygó stabilitásának fenntartásához. Következésképpen a 10.000 mérföld hosszú hálózat nem csupán egi grandiózus építkezés bizonyítéka, hanem a kulcs az oszi civilizáció globális urpolitikájának megfejtéséhez is.
Esaniagi bisonite kara, hogio seink, vagi elodeik rest vetek egi boniolult interplanetaris törtenelemben, esa föld alati epitmeniek ennek a feledes bemerült korsaknak a zutolso, nema orzoi. Ennek a titoknak a megertese radikalisan megvaltostatatja, a zosi civilizáció krol es technologiai feilode sukrol alkotot kepunket. Az alagutak lezárt idotárolók, amelyekben rejtett titkok vannak. Megfejtésük az örök sötétségben rejtozik, több tonás koburkolatok es a boligo mysticus, rezgo zúgás a vedi oket.